Sziasztok! Üdv újra a csatornán, a mai videóban Diego Maradónáról lesz szó. Az argentin futballistenről, aki nem csak az egyik legjobb játékos volt valaha, hanem a legvitatottabb személyiség is a sport történetében. Szóval, ha kíváncsiak vagytok rá, hogy milyen hihetetlen történetek rejtőznek az Isten keze mögött, akkor maradjatok! A barátság Fidel Castroval. Diego Maradona és Fidel Castro között olyan szoros barátság alakult ki, hogy a kubai diktátor őt tekintette az egyik legközelebbi barátjának a sportvilágából. A kapcsolat a 90-es évek elején kezdődött, amikor Maradona először látogatott Kubába, hogy kezelésre menjen egy drogfüggőségi klinikára. Castro személyesen fogadta őt, és hosszú órákat töltöttek el politikai és filozófiai beszélgetésekkel. Maradona mindig is baloldali nézeteket vallott, és Castro forradalmi ideológiája mélyen megérintette őt. A két férfi között idővel olyan bizalmas viszony alakult ki, hogy Maradona szinte minden évben meglátogatta Castrót Kubában, és a kubai vezető is rendszeresen érdeklődött a futballista egészségügyi állapota iránt. Castro több alkalommal is segített Maradónának, amikor az argentin sztár egészségügyi problémákkal küzdött, és biztosította számára a legjobb kubai orvosi ellátást. A barátságuk annyira szoros volt, hogy Maradona bal karjára tetováltatta Castro arcképét, amelyen kívül egyébként Che Guevara portréja is ott díszelgett. Amikor Castro 2016-ban meghalt, Maradona annyira megrázódott, hogy hetekig nem volt képes nyilvánosan nyilatkozni, és később azt nyilatkozta, hogy egy atyát veszített el. A kapcsolat nem csak személyes volt, hanem politikai is. Maradona többször is kiállt Castro kubai rendszere mellett, és kritizálta az amerikai embargót a Szigetország ellen. Castro halála után Maradona rendszeresen látogatott Kubába, hogy tisztelegjen barátja emlékének, és a kubai vezetők is mindig nagy tisztelettel fogadták őt. Ez a barátság jól mutatja Maradona politikai elkötelezettségét és azt, hogy mennyire fontosak voltak számára azok az emberek, akik a nehéz időkben segítették. Találkozó a pápával. Diego Maradona élete során kétszer is találkozott a pápával, és mindkét alkalom rendkívül érdekes és szimbolikus volt. Az első találkozás II. János Pál pápával történt a 80-as évek végén, amikor Maradona karrierje csúcsán állt. Az argentin futballista, aki mély vallási meggyőződéssel rendelkezett, nagyon fontosnak tartotta ezt a találkozót, és hosszú ideig készült rá lelkileg. A találkozó során a pápa megáldotta Maradonát, és beszéltek arról, hogy a futball milyen nagy befolyással lehet a fiatalok életére. Maradona később többször is elmesélte, hogy ez a találkozó mély benyomást tett rá, és megerősítette abban a hitében, hogy a sportolóknak társadalmi felelősségük van. A második találkozás már Ferenc pápával történt, 2014-ben, amikor Maradona egy különleges labdarúgó mérkőzésen vett részt a Vatikánban. Ez a találkozó azért volt különösen érdekes, mert Maradona akkor már túl volt a legrosszabb időszakán, és próbálta rendbehozni az életét. Ferenc pápa, aki maga is argentin származású és futballrajongó, szívélyesen fogadta Maradonát, és hosszan beszélgettek arról, hogy hogyan lehet a sportot a társadalmi problémák megoldására használni. Maradona úgy nyilatkozott erről a találkozóról, hogy két ember találkozott egymással, akik ugyanazt a nyelvet beszélik. A pápa áldását adta neki, és biztatta, hogy használja fel a hírnevét és befolyását a jó ügy érdekében. Ez a találkozó mélyen megérintette Maradonát, aki később több jótékonysági akcióban is részt vett, hivatkozva a pápai beszélgetésre. Mielőtt folytatnánk, számomra majdnem ugyanennyire meglepő tény, hogy a videó nézők több mint 90%-a nem iratkozott fel a csatornára. Szóval, ha érdekelnek az ilyen típusú videók, kérlek iratkozzatok fel, ezzel is támogatva a munkámat, hogy minél több és minél érdekesebb videókat tudjak készíteni nektek. Szóval nyomj rá a feliratkozás gombra. Halála még ma is tisztázatlan. Diego Maradona halála körül olyan sok a titok és bizonyíték, hogy még ma is folyamatban van a bírósági per az orvosai és a környezete ellen. A San Isidro város bírósága engedélyezte Diego Maradona földi maradványainak átszállítását az argentin főváros központjában épülő mauzóleumba, miközben emberölés miatt áll bíróság elé a kórházi személyzet, mivel új elmélet szerint az argentin foci legenda gondatlanságból elkövetett emberölés áldozata lett.
A Buenos Aires melletti San Isidro városában hamis tanúzás miatt letartóztatták Julio Coriát, a 4,5 éve elhunyt korábbi világklasszis labdarúgó testőrét, ami azt mutatja, hogy a hatóságok továbbra is aktívan nyomoznak az ügy körülményei miatt. A 2024. szeptemberében kitűzött tárgyalás 2025. márciusában kezdődött volna, de bírói összeférhetetlenség miatt teljesen érvénytelen lett Diego Maradona orvosainak tárgyalása, és újra kell azt kezdeni. A per középpontjában Maradona személyi orvosa Leopoldo Luque, valamint a pszichiáter Agustina Kosasov áll, akiket gondatlanságból elkövetett emberöléssel vádolnak. Diego Maradona fia állítja: az édesapja nem meghalt, hanem megölték, és a fia határozott véleménye szerint nem természetes okokból halt meg 2020-ban, 60 éves korában Diego Maradona, hanem valaki megölte őt. A vizsgálat szerint Maradona utolsó napjaiban szörnyű körülmények között élt, gyakran egyedül maradt otthonában, miközben az orvosai nem biztosították számára a megfelelő ellátást. A per azért is különösen érdekes, mert Maradona egész élete során kapcsolatban állt különböző bűnözői csoportokkal, és sokan úgy vélik, hogy halála sem volt természetes. A bírósági dokumentumok szerint a futballsztár utolsó hónapjaiban már nem volt tiszta tudatban, de az orvosai ennek ellenére nem gondoskodtak róla megfelelően. A 7 gyermek rejtélye. Diego Maradona magánéletének egyik legnagyobb rejtélye az volt, hogy pontosan hány gyermeke is született, és ez a kérdés még ma is tisztázatlan. Hivatalosan 5 gyermeket ismert el. Dalma és Giannina lányait első feleségétől, Claudia Villafañétól, valamint Diego Juniort, Jana és Diego Fernando nevű fiait. Azonban a valóság ennél sokkal bonyolultabb, hiszen több nő is azt állította, hogy Maradona a gyermekük apja, és ezek közül több esetben DNS-teszt is megerősítette az apaságot. Az egyik legismertebb eset Dieguito Fernando volt, akit egy argentin modell, Veronica Ojeda szült, és akit Maradona kezdetben nem ismert el, de később mégis vállalta. Emellett több olasz nő is bírósághoz fordult, azt állítva, hogy gyermekeik Maradona nápolyi évei alatt fogantak, amikor a futballista szabados életmódot folytatott. 6-an is azt állítják, hogy az egykori legendás focista a biológiai apjuk, ami mutatja, hogy mennyire bonyolult ez a kérdés. Maradona maga sem volt mindig egyértelmű a gyermekeivel kapcsolatban, és több alkalommal is változtatta a véleményét arról, hogy kit ismer el, és kit nem. A családi viszonyok még bonyolultabbá váltak, amikor Maradona halála után kiderült, hogy végrendeletében nem minden gyermeket említett meg egyformán. A DNS-tesztek eredményei szerint valószínűleg valóban 7 vagy 8 gyermeke volt, de a jogi helyzet máig nem tisztázott minden esetben. Ez a bizonytalanság nem csak érzelmi problémákat okozott a családnak, hanem jogi vitákat is, hiszen az örökség elosztása függ attól, hogy pontosan kik számítanak törvényes örökösöknek. 2 világbajnokság meséje. Diego Maradona 2 világbajnokságon való részvétele tökéletesen tükrözi pályafutásának ellentmondásait. Az egyiken a történelem legnagyobb egyéni teljesítményét nyújtotta, a másikon pedig botrányos módon távozott. Az 1986-os mexikói világbajnokság volt az, ahol Maradona beírta nevét az örökké valóságba, vezetve Argentínát a világbajnoki címig. Az esemény során született meg a legendás istenkeze gól Anglia ellen, amikor Maradona kezével ütötte a labdát a kapuba, amit a játékvezető gólként értékelt. Ugyanezen a mérkőzésen szerezte meg a 100 gólja néven ismert találatot is, amikor a félpályától indulva 6 angol játékost kijátszva talált be a kapuba. Ez a gól azóta is a futballtörténet egyik legszebb találataként tartják számon világszerte. A tornán Maradona 5 gólt szerzett és 5 gólpasszt adott, de nem csak a statisztikái voltak lenyűgözőek, hanem az az energia és szenvedély, amellyel játszott. Az argentin csapat teljes mértékben rátámaszkodott, és ő mindig akkor villant, amikor a legnagyobb szükség volt rá. 4 évvel később, az 1990-es olaszországi világbajnokságon azonban már egy teljesen más Maradona érkezett meg. A nápolyi évek kábítószer használata meglátszott teljesítményén, és bár Argentína eljutott a döntőig, ott vereséget szenvedett Németországtól. A torna után néhány hónappal Maradona pozitív doppingtesztet produkált, ami miatt 15 hónapos eltiltást kapott, és ezzel véget ért aktív válogatottbeli pályafutása. A 2 világbajnokság közötti különbség tökéletesen mutatja, hogy Maradona hogyan esett áldozatául saját démonjainak. Kokain káosz Nápolyban.
Diego Maradona Nápoli évei alatt nem csak futballista volt, hanem egy egész város reménysége, és egyben a kábítószer alvilággal is kapcsolatba került. Nápoly akkoriban Olaszország egyik legszegényebb városa volt, és a helyi maffia szorosan összefonódott a mindennapi élettel, beleértve a futballt is. Maradona kezdetben ellenállt ezeknek a hatásoknak, de a hatalmas nyomás, a média állandó figyelme és a váratlan hírnév következtében végül mégis a kokain foglyává vált. Az olasz hatóságok később megállapították, hogy a játékos kapcsolatban állt a Camorra nevű nápolyi maffia szervezettel, amely nem csak kábítószereket biztosított számára, hanem pénzügyi ügyletekben is részt vett. Maradona nápolyi lakásában rendszeres bulikon vett részt, ahol a kokain szabadon áramlott, és ez fokozatosan tönkretette fizikai állapotát. A helyi rendőrség több alkalommal is nyomozást indított ellene, de a város szeretete és a klub védelme miatt sokáig sikerült elkerülnie a komolyabb következményeket. Idővel azonban a kábítószer használat annyira kézzelfoghatóvá vált, hogy még a legelhivatottabb rajongók is kezdtek kételkedni benne. Az egyik legismertebb eset az volt, amikor egy mérkőzés előtt olyan rosszul volt, hogy szinte képtelen volt a pályára lépni. Mégis gólt szerzett és győzelemhez segítette csapatát. A helyi maffia idővel kihasználta Maradona függőségét, és egyre több pénzt és szolgáltatást követeltek tőle cserébe a kábítószerekért. Ez a spirál végül ahhoz vezetett, hogy kénytelen volt elhagyni Nápolyt, ahol örökké hős marad, de ahol szinte tönkretette saját életét. Maradona és az FBI. Diego Maradona annyira híres és befolyásos személyiség volt, hogy még az FBI is megfigyelés alatt tartotta őt az Egyesült Államokban. A 90-es évek elején, amikor Maradona rendszeresen járt Amerikába, az amerikai hatóságok gyanakodtak rá, hogy kapcsolatban áll dél-amerikai kábítószer kartellekkel. Ez a gyanú nem volt teljesen alaptalan, hiszen Maradona kokain problémái már akkor közismertek voltak, és az FBI attól tartott, hogy a sztár futballista esetleg futárként vagy összekötőként működhet a kábítószerkereskedők számára. A megfigyelés során rögzítették telefonhívásait, követték mozgását, és minden egyes amerikai útja alatt szorosan figyelemmel kísérték. Az FBI jelentések szerint Maradona több alkalommal is találkozott olyan személyekkel, akiket gyanús tevékenységgel hoztak összefüggésbe, bár soha nem sikerült konkrét bizonyítékot találni ellene. A megfigyelés egészen addig tartott, amíg Maradona aktív játékos volt, és rendszeresen utazott az Egyesült Államokba barátságos mérkőzésekre vagy üzleti ügyek intézésére. Érdekes módon maga Maradona csak évekkel később tudta meg, hogy az FBI megfigyelés alatt tartotta, és akkor is csak egy újságíró kérdésére válaszolva ismerte el, hogy mindig érezte, hogy figyelik. Az FBI iratok egy részét csak a 2000-es évek elején hozták nyilvánosságra, és ezekben kiderült, hogy Maradona neve többször is szerepelt nemzetközi kábítószer nyomozásokban, bár soha nem emeltek vádat ellene. A megfigyelés ténye jól mutatja, hogy Maradona mennyire komoly nemzetközi személyiség volt, akinek minden lépése érdekelt számos ország titkosszolgálatát. A nápolyi szentélyavatás. Diego Maradona Nápoliban olyan státuszt ért el, amely messze túlmutat egy átlagos sportolói pályafutáson. A helyiek szinte szentként tisztelik, és halála után a városban valóságos kultusz alakult ki körülötte. A nápolyi évek során Maradona nem csak futballista volt, hanem egy egész város reménysége és büszkesége. Amikor 1984-ben megérkezett Nápolyba, a város soha nem nyert komoly trófeát, de az ő vezetésével 2 bajnoki címet és egy UEFA kupát szereztek. A helyiek olyan szeretettel és rajongással övezték, hogy még a maffia is tiszteletben tartotta őt. Nápolyban ma is számtalan Maradona emlékművet találni, a legismertebb pedig az a falfestmény, amely a Quartieri Spagnoli negyedben látható. Halála után a nápolyi stadion nevét Diego Armando Maradona stadionra változtatták, és az egész városban gyászolók ezrei gyűltek össze, hogy tiszteljenek emléke előtt. A nápolyi szurkolók ma is éneklik azt a dalt, amely szerint Diego a nép fia, Diego a nép apja. Érdekes módon a város egyes részein ma is láthatók azok a szent képek, amelyeken Maradona arca szorosan összefonódik vallási jelképekkel, ami mutatja, hogy a helyiek milyen lelki szinten kapcsolódnak hozzá. A nápolyi kultusz annyira erős, hogy még ma is sokan zarándokolnak a város különböző Maradona emlékhelyeire, és a helyiek úgy beszélnek róla, mintha még mindig közöttük lenne. Ez a jelenség egyedülálló a sport világában, és azt mutatja, hogy Maradona túlnőtt önmagán, és egy egész közösség önazonosságának részévé vált. Ha tetszenek a videók, és szeretnél hozzájárulni ahhoz, hogy még több ilyen videó készüljön,
akkor a köszönet gombbal megteheted. Nem kötelező persze, de minden egyes támogatás nagyon jól jön, és tényleg sokat jelent nekem. És már az is rengeteget számít, ha megnézed a videót, dobsz egy lájkot, vagy csak írsz egy kommentet. Köszönöm előre is. Az első igazán halálközeli élmény. Diego Maradona 2004-ben majdnem meghalt egy súlyos szívroham következtében, amelyet a túlzott kokainfogyasztás okozott. A Buenos Aires-i kórházban történt esemény olyan drámai volt, hogy az orvosok szerint bármely átlagos ember meghalt volna attól a kábítószer mennyiségtől, amit Maradona testében találtak. Az argentin futballsztár akkor már évek óta küzdött kábítószer függőségével, de ez az eset volt az első alkalom, amikor valóban közel került a halálhoz. A mentők életmentő beavatkozást hajtottak végre, és órákig küzdöttek azért, hogy stabilizálják állapotát. Az orvosok később elmondták, hogy Maradona szíve többször is leállt, és csak a gyors orvosi beavatkozásnak köszönhetően sikerült visszahozni az életbe. A kórházi kezelés alatt kiderült, hogy a vizeletében talált kábítószer töménység minden átlagos embert megölt volna, de Maradona szervezete valamiképpen ellenállt a halálos adagnak. Ez az eset komoly figyelmeztetés volt számára, hogy sürgősen változtatnia kell az életmódján. A túlélés után Maradona hosszú gyógykezelési folyamaton esett át, ahol próbált leszokni a kábítószerekről. Az orvosok szerint ez a szívroham maradandó károsodást okozott szívizomzatában, ami később is problémákat okozott neki. A családot és a barátokat mélyen megrázta az esemény, és többen is próbálták rábeszélni Maradonát, hogy keresse fel a szükséges segítséget. Érdekes módon ez az eset nem riasztotta el teljesen a kábítószer fogyasztástól, és Maradona még évekig küzdött a függőséggel. A 2004-es szívroham után azonban mindenki számára világossá vált, hogy Maradona élete veszélyben van, és sürgős változásokra van szükség. A túlélés valóban csodának számított. Diego, a légpuska és az újságírók. Diego Maradona az egyik legszélsőségesebb és legveszélyesebb reakciója az újságírókkal szemben az volt, amikor pisztollyal lövöldözött a levegőbe, hogy elriassza a háza körül ólálkodó fotósokat és riportereket. Ez az eset a 90-es évek közepén történt Buenos Airesben, amikor Maradona már visszavonult a futballtól, de a média továbbra is könyörtelenül üldözte őt. A fotósok és újságírók naponta telepedtek le a háza elé, hogy képeket és információkat szerezzenek a magánéletéről, ami végül elviselhetetlenné vált számára. Egyik reggel Maradona kitört a mérgétől, és egy légfegyverrel a kezében kiment az utcára, ahol több lövést adott le a levegőbe. A jelenet olyan ijesztő volt, hogy a riporterek azonnal szétszaladtak, de a közeli lakók is megrémültek a lövések hangjától. Az eset után az argentin rendőrség nyomozást indított, és Maradonát be is idézték kihallgatásra. A futballsztár később azt nyilatkozta, hogy csak riasztani akarta a betolakodó újságírókat, és soha nem lett volna szándékában bántani senkit. A bíróság végül úgy ítélte el az ügyet, Maradonának $100,000 kártérítést kellett fizetnie az egyik riporter lelkisérülése miatt. Az eset után a média még jobban ráfókuszált Maradónára, és ez még inkább elkeseredéssel töltötte el őt. A pisztolylövés híre bejárta a világot, és sok helyen vitákat indított el arról, hogy mennyire elfogadhatók a hírességek védekező reakciói. Maradona később többször is sajnálkozását fejezte ki az eset miatt, de elmondta, hogy a folyamatos zaklatás elviselhetetlenné vált számára. Ez az esemény jól mutatja, hogy Maradona milyen szélsőséges lépésekre volt képes, amikor úgy érezte, hogy a magánélete veszélyben van. Az eset után a rendőrség fokozott védelmet biztosított neki, de a kapcsolata a médiával végleg megromlott. Ezzel el is érkeztünk a videó végére. Remélem élveztétek ezeket a hihetetlen történeteket Diego Maradona életéből. Természetesen ez csak a jéghegy csúcsa volt, hiszen ez az ember annyira lendületesen élt, hogy könyveket lehetne írni minden egyes évéről. Ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, ha még nem tettétek meg, mert hetente hozok nektek hasonló érdekességeket a világ leghíresebb embereiről. Írjátok meg a hozzászólásokban, hogy melyik történet tetszett nektek a legjobban, és azt is, hogy kiről szóljon a következő videó. Lehet akárki, politikus, híresség, sportoló, vagy akár történelmi személyiség. Addig is, vigyázzatok magatokra, és találkozunk a következő videóban.